Egy próza verset olvasok most föl, hónapok múltán. Hónapok múltán arra ébredek, hogy eloldoznak. Elemel, visz az ár, feltolul bennem az a dagály, az álombéli, szív a nyakgödör, hív magába belecsapódni. Tolul az ár, öblét kitölteni, belesimulni. Lebegek hát, van lebegés ilyen, suhanok akaratlan a nyárral az ár hátán, suhanok az elfeledett, felszabadult árral, oda csapódni tenger ölébe, ölére, nyakgödörbe. Micsoda csillagzat sodor, forgolódom az áradó dagály színén, lebegek, visz oda ismét a sodrás. Hová? Hol az a nyakgödör? Hol ez a csillagzat? Hónapok múltán a nyakgödör szám emlékében, szám a nyakgödör emlékében, szivárok fel méről a mozdulat, még rezzenetlen, formátlan emelkedik. Tolul tengere öblébe, csillagzata alá, hónapok múltán már éberen, lebegek nyár hullámán, álmodok öbölről, nyakgödörről, apályról. Na hát ugye ez egy példa arra, hogy a prózavers nagyon múzsai és nagyon, nagyon poétikus is tud lenni. Ugye, mint ahogy alkalmas a groteszk és az abszurd elemek beépítésére, ez egy ilyen egylélegzettel szóló himnikus vers.